Én amikor érettségiztem, akkor nagyon tartottam a szóbeli vizsgáktól, de így utólag visszagondolva nem volt olyan veszedelmes, mint ahogy elképzeltem. Nálam otthon például azért anyáik mindig mondták, hogy tanuljál, meg mondták, hogy biztos lesz már témazáró, és nem látom, hogy leülnél tanulni. Itt meg saját magadnak osztod be az idődet, és lehet, hogy valaki inkább itt a buli, nincs, anya, ihatok, meg mit tudom én, és akkor elmegy az idő. Sziasztok, Bella vagyok, és ez pedig a Pécsi Egyetemisták YouTube csatornája. A mai videóban a Gyógyszerésztudományi Kar mentorklubjáról fogunk picit beszélgetni. Itt van velem a mentorklub 2 tagja, Regi és Levente. Ha érdekel titeket a téma, tartsatok velünk! Sziasztok! Köszönöm szépen, hogy elfogadtátok a meghívásunkat. Kezdjük picit azzal, hogy kik vagytok, mióta vagytok a mentorklub tagjai, miért jelentkeztetek a mentorklubba, hiszen nem mindenki ismer titeket. Kezdjük először egy rövid bemutatkozással. Csukhody Levente vagyok, én jelenleg most egyetemi tanársegédként dolgozom a Gyógyszerészi Kémiai Intézetben, és a mentorkodást hallgatókoromban kezdtem el, kb. Annyi idősen, mint most a Regi, és akkor először középiskolások mentorálásában vettem részt, majd egy egyetemi tanársegédként folytattam ezt a mentorkodást, de egy másik program keretében. Most ez a GTK mentor program keretében a hallgatóknak segítek jelenleg. Regi? Hát igazából engem a Peti meg a Ricsi keresett meg, előző nyáron, hogy akik előzőleg voltak mentorok, hogy ők elmentek, ugye már végeztek az egyetemmel, és hogy kéne helyükre valaki. És akkor rám gondoltak, én meg nagyon szívesen elvállaltam, mert már középiskolában is, nem mentorként, de segítettem az évfolyamtársaimnak, meg az osztálytársaimnak is, esetleg egy mik vannak az középiskolában? Nem ZH-k, hanem Ezeket egyébként én is mindig keverem, igen, témazáró dolgozatok. Egy témazáró dolgozat előtt például, vagy egy kisebb dolgozat előtt, és akkor nagyon örültem neki, mikor megkeresett, mert tényleg azért valamilyen szinten közel állt hozzám ez az egész. Ugye a hallgatói részről, vagy hányadéves hallgató? Igen, harmadéves hallgató vagyok most. Meséljetek picit a mentorklubról, mikor alakultatok, mit kell tudni az egész szervezetről? A mentorklubnak a gyógyszerész karon nagy hagyományai vannak, ugyanis amíg még gyógyszerész szakként működött a gyógyszerész oktatás, akkor is volt egy patrónusi rendszer kialakítva, és így az idő során sajnos a tanárok, illetve a tanársegédek, akik részt vettek a mentorkodásban, a szabad idejük miatt ez így elkopott tulajdonképpen, és a mostani mentorklub viszont 2018. szeptemberétől működik. Igen, és ebben a mentorklubban most már minden intézettől van egy oktatói mentorunk, valamint rendelkezünk egy hallgatói mentorral és egy önkéntes hallgatói mentorral is, valamint a HÖK is tagja ennek a mentorklubnak, és ezáltal sokkal több embert tudunk bevonni ezeknek a terjesztésébe, valamint tényleg annak, hogy minél több emberhez eljusson ez az egész. Mi a véleményetek arról, hogy mi az, amiben a leginkább más az egyetemi tanulás, mint a középiskolai, hiszen nagyon sokszor hallani azt, hogy ide kerülnek az egyetemre, egyébként mondjuk gimnáziumba kitűnő tanulók, és itt azért főleg az első fél évben, első évben azért eléggé nehézkesen megy. Mit fogalmaznátok meg, vagy szerintetek mi az, amiben merőben más ez? Hát mindenképpen abban, hogy a tananyagnak a mennyisége. Ugye, lehet túlzok, de lehet 100-szorosa is, tehát nagyon-nagyon sok. És az, hogy az utolsó pillanatban akarnak nekiállni tanulni az emberek, és akkor meg már rájönnek, hogy hopp, ez késő, és nem sikerül mondjuk. Valamint abban, hogy ugye az alapokat nem szerzik meg pont ugye ez miatt, hogy nem tanulnak meg mindent rendesen, és utána egy bizonytalan alapra építkezni szinte lehetetlen, és előbb-utóbb kibukik ez. Igen, szerintem is tulajdonképpen egyetértek Regivel, hogy az időbeosztás az a legkardinálisabb kérdés, hogy nem tudják beosztani a hallgatók az idejüket, nem tudják felbecsülni, hogy mekkora az az anyag, amit tanulnak. Szerintem az is egyébként, hogy mondjuk a szülők.
Tehát nálam otthon például azért anyáik mindig mondták, hogy tanuljál, meg mondták, hogy biztos lesz már témazáró, és nem látom, hogy leülnél tanulni. Itt meg saját magadnak osztod be az idődet, és lehet, hogy valaki inkább, itt a buli nincs, anya, ihatok, meg mit tudom én, és akkor elmegy az idő. Ez tényleg így van, meg amit én még észrevettem, és gondolom ebben is kérhetnek tőletek segítséget, hogy nagyon sokan nem tudják például, hogy a vizsgáikat milyen sorrendben osztják be, vagy osszák be, milyen sorrendben lenne célszerű. Meg nagyon sokan csinálják például azt, és ismerőseim is voltak, akik mondjuk elmentek javítani. Tehát itt mondjuk kap egy rosszabb jegyet, és azt valahogy neki a gimnázium után furcsa, hogy én most akkor itt kaptam egy 2-est, és akkor ebből el kell mennem nekem újra vizsgázni, holott még vissza van mondjuk 5 másik. Szóval én ezt is egyébként így problémának látom, de ilyen ügyekben is tudnak hozzátok fordulni, ugye? Persze, igen, bármibe fordulhatnak, tehát ugye mi már túl vagyunk pár vizsgán, Levi már az összes vizsgán túl van, és ezért van egy kis elképzelésünk arról, meg tapasztalatunk arról, hogy tényleg hogy érdemes felvenni, hogy most akkor inkább a vizsgahét elejére besűrítse az összes könnyű vizsgát, vagy egy könnyű, egy nehéz, vagy az inkább a nehezeken legyen túl először. Tehát ebbe is nyugodtan kérhetnek tőlünk tanácsokat. Egyébként nagyon sokan nem tudják, mármint azt tudják, hogy van mentorklub, csak nem tudják feltétlenül, hogy milyen ügyekben tudnak hozzátok fordulni, vagy milyen platformokon. Erről picit meséljetek, hogy hol tudnak titeket utolérni, és milyen ügyekben tudtok segíteni, esetleg tanulmányi, vagy más területeken is. Hát a mentorprogramnak az elsődleges célja az tulajdonképpen, hogy egy ilyen hidat képezzen a hallgatók és a tanárok kommunikációjában. Tehát az elsődleges cél az, hogy így segítséget tudjunk nyújtani azoknak a hallgatóknak, akik így az egyetemi tanulmányaik során, vagy pedig az egyetemi, hát így az ügyintézésben elakadnak. És hát fönt vagyunk a Facebookon is nyilvánvalóan, de egyébként még a Gyógyszerésztudományi Karnak a hivatalos oldalán is meg lehet találni bennünket, ott is fel tudtok minket keresni. Hogy érzitek, a hallgatók mennyire mernek hozzátok fordulni? Vagy esetleg változott ez a hozzáállásuk a jelenléti oktatáshoz képest most, hogy ugye online-ban vagyunk? Hát szerintem most amúgy se volt jellemző az, hogy valamilyen tanulási segítséget kérjenek tőlünk, legalábbis én ebben az egy évben, amit itt töltöttem már, azt vettem észre, hogy nem keresnek meg. Inkább olyanokban, hogy mit hol találnak, mibe tudunk segíteni olyan ügybe, hogy mondjuk tananyagot adni, vagy valami segédletet, de az konkrétan, hogy egy adott anyagból korrepetáljuk őket, úgy nem keresnek meg minket, és a távoktatás során meg pláne nem. Egyébként picit így tudom, hogy miről beszélsz, mert egy ilyen külföldi mentorprogramos dologban én is benne vagyok, és ott is most hát így mondták, hogy hát igazából olyan szépen átment az angol évfolyamnak az összes tagja a vizsgákon, hogy hát ilyen 5 embert nagy nehezen össze tudtak szedni, akik ugye most vannak ilyen vizsgakurzusos időszakban, de amúgy, ahogy visszaemlékszem én is, mert nekem is általában az ügyintézéssel voltak problémáim, mert abban azért így megegyezhetünk, hogy ez a Neptun rendszer, akkor a folyamatos e-mailezgetés, mit kinek kell mondani, mit kitől kell kérdezni azért. Igen, látnak főleg ugye a tanulmányi osztály, az is egy... Igen, őket elérni azért ez egy eléggé nehéz történet. A napokban jelentette be a miniszterelnök, hogy az írásbeli vizsgák lesznek csak megtartva az érettségiből. Ti mit gondoltok erről, így visszaemlékezve a ti érettségitekre? Ti örültetek volna ennek, vagy úgy érzitek, hogy a szóbeli az hozzátett, javított az eredményeteken annyit, hogy érdemes volt ugye megtartani? Mit gondoltok erről az egészről, mit üzennétek a jelenleg érettségizőknek ebben a helyzetben? Hát megmondom őszintén, én örülök neki, hogy nem most kell érettségiznem, mert nekem a szóbeli az hatalmas nagy segítség volt. Például pont az emelt kémiánál, mert az írásbeli nem sikerült olyan jól, viszont a szóbelivel azért mégis fel tudtam annyira tornászni magam, hogy elég lett és bekerültem. Úgyhogy szerintem nagyon sokan örülnek neki, mert ugye ez plusz készülési időt jelent ugye a szóbelire felkészülni, hogy király, akkor majd
május végétől már szünetünk van, mert nincs szóbeli, de szerintem kell, és hasznos, hogyha valaki szóbelizik, és így amúgy gyakorol is az egyetemi életre, mert itt is lesznek vizsgák, zárt helyi dolgozatok, mondjuk azok általában ugye írásbelik, de vannak beszámolók, minden, ami szóban van, és gyakorolni kell, hogy hogyan beszélj, meg hogyan... Igen, hogyan állj helyt egy vizsgahelyzetben. Igen. Levi, neked mi a véleményed erről a témáról? Én amikor érettségiztem, akkor nagyon tartottam a szóbeli vizsgáktól, de így utólag visszagondolva nem volt olyan veszedelmes, mint ahogy elképzeltem. Tehát én is egyetértek igaziból Regivel, hogy az egyetemre való felkészítésnek szerintem hát elég alapvető dolga az, hogy szóban vizsgázzon az ember. Most így a járványhelyzetre tekintettel sajnos így nem nagyon lehet szóban számon kérni az embereket, vagy hallgatóként nem sajnos, és így kevesebb lehetőség van a szóbeli vizsgáztatásra, de szerintem nagyon fontos az, hogy szóban is megállja a kihívásokat a hallgató. Meg egyébként szerintem az adott iskolákban, középiskolákban a szóbelivel a tanárok is inkább azt akarják elérni, hogy minél jobb eredményt érjenek el. Tehát nem az, hogy lehúzzák minél jobban a jegyet, hanem hogy tényleg, hogy minél nagyobb százalékot érjenek el, és bekerüljenek arra a helyre, ahova szeretnének. Igen, abszolút, meg ott azért szóban az ember jobban tud korrigálni. Persze, na igen, ez meg a másik, igen, hogy most ha leírsz valamit, nem fog oda menni a Klári néni, hogy akkor ezt most javítsd ki, és nem jó az úgy, hanem tényleg akár egy nézésből az ember tudja, hogy most nem jót mondtam, akkor ezt mégis át kéne valahogy így variálni. Szóval igen, egyébként én is azon a véleményen vagyok ebben a témában, amiben ti. Végezetül azt szeretném megkérdezni tőletek, hogy mit üzennétek a hallgatóknak. Mindegyik őtök egy kis takeaway message-et, ha megfogalmazna, azt megköszönném. Hát én azt üzenném elsősorban nektek, hogyha van valamilyen nehézségetek vagy problémátok, amiben elakadtatok, akkor nyugodtan forduljatok hozzánk, bátran keressetek meg minket, elég rugalmasan kezeljük a kapcsolatkereséseket, illetve még fogadóórát is tudunk biztosítani, online vagy akár jelenléti fogadóórát is így a mostani helyzetre való tekintettel. És ne féljetek keresni minket, mert tényleg az az alapja, hogyha ti megkerestek, akkor mi tudunk segíteni, de ha nem kerestek meg, akkor nem. Szerintem ez egy nagyon szép üzenet volt, és én is szeretnék biztatni mindenkit, hogy tényleg, hogyha bármiféle kérdése van, azt ne habozzon feltenni, akár a mentoroknak, akár tényleg az oktatóknak, hiszen ők is mindig kérdezik, hogy van-e bármiféle kérdés, szóval merjetek kérdezni, nem szégyen, és köszönjük szépen, hogy velünk tartottatok ebben a videóban. Hogyha tetszett, akkor lájkoljátok, kövessétek a pécsi egyetemistákat a social platformjainkon, a YouTube-on, a Facebookon, a TikTokon, az Instagramon és mindenhol. Sziasztok! Sziasztok!